Sziasztok! Ebben a videóban a pozitív önbeszédről, a magunkkal való pozitív kommunikáció fontosságáról fogok beszélni, ami egy olyan eszköz lehet a mindennapjainkban, ami nagyon segíti az életünket, különösen abban az esetben, ha olyan kihívásokkal szembesülünk, mint a munka és a családi élet összeegyeztetése. Először is gondoljunk csak bele, hogy mennyire befolyásolja a napunkat az, amit magunknak mondunk. Amikor szembenézünk egy új nehéz helyzettel vagy feladattal, akkor milyen gondolatok jelennek meg a fejünkben? Gyakran észrevétlenül is olyan önkritikus hangok, negatív mondatok azok, amiket mondunk magunknak, ilyesmi, hogy ezt sosem fogom tudni megcsinálni, ebben én nem vagyok elég jó, és az ilyen negatív önbeszéd az könnyen aláássa az önbizalmunkat, és gátol minket a fejlődésben. Ezért nagyon fontos, hogy erre tudatosan odafigyeljünk, hogy hogyan kommunikálunk önmagunkkal, és próbáljuk meg ezeket a káros gondolatokat leváltani támogató és pozitív kijelentésekre. Ez nem csak a hangulatunkat fogja majd javítani, hanem hosszú távon az önbecsülésünket is nagyban növelni fogja. Kezdjük azzal, hogy felismerjük ezeket a negatív gondolatokat, és következő alkalommal, amikor egy kihívással szembesülsz, próbáld meg megfigyelni azt, hogy milyen belső párbeszéd zajlik le a fejedben. Ha észreveszed a negativitást, akkor állj meg egy pillanatra, és tedd föl magadnak a következő kérdést. Valóban ez így van, vagy csak megszokásból mondom ezt magamnak? Kérdőjelezd meg, azt gondolod magadról, hogy nem vagy elég jó. Kérdezz vissza magadnak, hogy ezt mégis miből gondolom, ezt mi bizonyítja, ez biztos, hogy így van. És válasz helyette egy pozitív, támogató kijelentést, tehát például a nem tudom megcsinálni helyett nyugodtan mondd magadnak azt, hogy képes vagyok rá, hogy megoldjam ezt a feladatot. Vagy a nem vagyok elég jó helyett. Nyugodtan mondd azt, hogy bízom a képességeimben, és készen állok a kihívásra. Ezek a pozitív kijelentések erőt adnak, és segítenek átvészelni a nehéz pillanatokat. Kezd el észrevenni, hogy mennyivel másképp érzed majd magad, amikor pozitívan beszélsz magadról. És ez eleinte lehet, hogy furcsa vagy szokatlan lesz, viszont minél többet gyakorlod, idővel egyre természetesebbé fog ez majd nálad is válni. Létrehozhatsz egy szokást abból, hogy minden nap elején és végén, vagy egyik-másik, mondasz magadnak néhány pozitív gondolatot. Ez lehet egy nagyon egyszerű, olyan is például, hogy hálás vagyok a mai napért, mondjuk ezt így este, vagy hálás vagyok az előttem álló lehetőségekért, mondjuk ezt így reggel, és nagyon jó egyébként az is, hogyha ezek közül leírsz néhányat, leírod ezeket a saját magadnak szóló pozitív üzeneteket, és amikor szükséged van egy kis lelkesítésre, akkor előveszed ezt a jegyzetfüzetedet és elolvasod. Egyébként amit nagyon javaslok, hogy legyen egy jegyzetfüzeted. Én például az évek során nagyon-nagyon számtalan sok füzetet írtam már tele. Ezek nem ilyen napló jellegű írások, amit aztán elteszek és olvasgatok, hanem tulajdonképpen amikor ezek betelnek, akkor én ezeket félreteszem, különösebben nem olvasgatom vissza őket, viszont mondjuk addig, amíg van benne hely, addig rendkívül hasznos néha visszalapozni, meg az, hogy rendszeresen lejegyzetelni a gondolatokat. A pozitív önbeszéd, tehát ez az önmagunkkal való pozitív kommunikáció, ez nem egy csodaszer, ami egy csapásra meg fog oldani mindent az életedben, viszont nagyon jelentős hatással lehet rá, hogyha rendszeresen alkalmazod. És ahogy egyre magabiztosabbá válsz a saját képességeidben, úgy fogsz egyre könnyebben megbirkózni a kihívásokkal, és úgy fogod tudni a legjobban megvalósítani a céljaidat. Köszönöm szépen a figyelmet, és ne felejtjétek, hogy ti vagytok önmagatok legnagyobb támogatói, ezért beszéljetek úgy magatokkal, ahogy azt a legjobb barátotokkal is tennétek.